Tehát Black a neve, és majd jön... majd fogunk multiba játszani. Így. Bocsánat, hogy megszakadtam. Megállt a... izém. Meg azt hiszem többet nem is fogok tudni feltölteni YouTube-ra, mert én kezdő vagyok, tehát nincsenek is videóim. Kérlek, iratkozzatok fel, és írjatok kommentbe, mert... Kibaszott vas, már tele van a tököm. Meg... Lábát hallok. Ezt nem távol van. Jó, nem kell vas, már annyi van, baszki. Csak egy gyémántot szeretnék, egy gyémántot. Kérlek, nocs, áldj meg egy gyémánttal. Hogy tudjak belőle csákán csinálni, és hogy ki tudjam halászni a izét. És mi van akkor, ha TNT-vel nem lehet kirobbantani? Nem lehet. Ó, bassza meg. Hát ez nem hiszem el. Légy szíves. És tényleg iratkozzatok fel, mert kérlek. De majd lesznek ilyen, tehát nem, ez ilyen nagyon kezdetleges, hogy telefonnal veszem, ezt kérlek nézzétek el, nem ilyen szarok lesznek a videóim. Majd jobbak lesznek. Hát mit mondjak még nektek? Na, megyek a picsába. Azt mondom nektek. Nincsen még skinem, de majd fogok csinálni magamnak. Csak eredetiben majd meg fogom venni a Minecraftot. Majd idővel. Mindjárt itt a húsvét, azt ugye tudjuk, de Xbox-ra kérek egy játékot, szeretnék venni egy játékot Xbox-ra, úgyhogy most nem. Akkor lehet le fogok állni egy kicsit, mert mindjárt a baszki itt a húsvét. És az egy szent dolog. A húsvét. Remélem várjátok. Jó sok csak itt kapok, remélem. És lassan várjatok hát 3 hónapot kell járni suliba. Az már nem olyan rossz. Egyébként 6-os vagyok. Ja. Már szart ültettük, nem kell ez ide. Viszont megyek, építgetem. Kéne oda vinni egy ágyat, meg dolgokat csinálni, meg fakékat vinni. Tessék, most is kisült, hát már nem tudom hova rakni őket. Csinálok egy 10 fakét, így. 10 bottal. Így. Mindig az van, sosincs botom, és bothoz minden kell, csákány, minden. És úgy döntöttem, kivágtam egy fát, és csinálok 2x64-et, de már fogy, úgyhogy... Ja Istenem, de jól el vagyok. Hát ez igazából nem tudom, hogy mit szolgál, de én lehet csinálok magam, nekem annyi vasom van, itt is van valahol, itt nincs. Itt sem. Akkor itt vannak. Nem, akkor ebben van sok vas, ja. Van 33 vasom, hát mindjárt csinálok magamnak egy ruhaszettet. Még hozzá egy ilyet. Az hogy kell? Így. Egy katyász magamnak. Ez cipő. És egy katyát magamnak. Így. A többi 9-et még meghagyom. Esetleg így. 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 Jaj. Így. És fogy.
Zsír a cuccom, mű. Na, én akkor néha elgyönyörködök benne. De hülye vagyok, az meg. Na, akkor visszük a köveket. Na, menjünk. Építem tovább. Nem tudom milyen falva. Ezt is írjátok meg. Tudjátok mit? Ti fogjátok elnevezni a falukat, és írjatok, hogy csináljak-e még, tehát falukat, meg ilyeneket. Igen. Nem lesz hosszú ez a videó, szerintem, meg tanulni is kell, meg suliba is járok, tehát vasárnap este 8 óra van. Baszki, majdnem lestem. Ti is imádjátok a vasárnapokat, ugye? Kedvenc napom. Na várjatok, feltolom izire. Kedvenc napom nekem is. Együtt érzek veletek is. Aha! Kurványátok. Itt a lépcső majd lefele, de most nem. Szeretném. Ez itt ilyen favágóház lesz. Csak most nem úgy állok, hogy meg nincs is. Én ott hagytam. Majd akarok vonatot ide, csak viszont szerintem elmegyek egy voltáérés. Mennyi időm van még? Jó, még van 8 percem. És szerintem feltöltöm ezt az első 2 részt, aztán ha írtok, akkor csinálok még, de szerintem fogják nézni kb. 5-en, az a kemény 5-en. Bazd meg, jaj. Várjátok, én nem tudom, nagyon félek ezektől a szörnyektől. Nem utálom őket. Hogy elteleportált az Enderman? Nagyon nem szeretem ezeket a szörnyeket. Ja, egyébként figyeljetek, normálon van, tök kevés szörny van, felrakom easyre, kezdőre vágjátok, és teli van minden, Enderman mindenhol, nagyon elbaszták a készítők. Ezért is akarom majd megvenni a Minecraftot, mert sokkal könnyebben majd tudok dolgokat csinálni, sokkal könnyebb skin lesz. Na, szundi mudi. Nem láttátok. Na, menjünk is. Mi kell, balta? Csinálok, mert nincs. Mindig így direkt ki. Izélem. Így. Na, menjünk. Nem tudom milyen bicskefal, nem, az öngagyi név. Mondom, írjátok meg. Majd lesznek ilyen kalandos videóim is, tehát nem csak ilyen laposok, hanem majd lesznek ilyen kalandos videóim, mint Zsédav, vagy Sirius, vagy már nem tudom. Én Zsédavról kopiztam ezt a hidat, mert ha néztétek a Zsédav Adventure-t, akkor ja, kis kopizós köcsög. Tudom, sajnálom. Akkor én itten letelepedem, de vágjunk fát, mert az mindig kell. Fa az mindig kell. Az élet fája. Kicsi öreg Bartós!